Tenerife és Lanzarote felfedezése után most pedig jöjjön egy másik Kanári-sziget, ami igazán közel nőtt a szívemhez. Ez pedig nem más, mint Fuerteventura. Ha még nem ismernétek, én Tomi vagyok, és már ez volt a harmadik Kanári-szigetem, amit meglátogattam. És őszintén szólva, nekem ez volt a kedvencem. De hogy miért is? Tartsatok velem, és megmutatom nektek is. Na gyertek! Már nagyon régóta szemezgettem Fuerteventurával, és most konkrétan be a meglepett vele a szülinapomra. Szóval Fuerteventura a legkeletibb Kanári-sziget, és mindezek mellett pedig a második legnagyobb Tenerife után. Ezért itt is mindenképp érdemes kocsit bérelni. A mi autónkat a Sixt autókölcsönzőnél béreltük, egy hétre mindössze 81 000 forintért, ami egy elég jó ár. Viszont van egy dolog, amit érdemes észben tartanotok, mégpedig azt, hogy a legtöbb autókölcsönzőnél még a teljes körű biztosítás is csak a leaszfaltozott utakon érvényes, és Fuerteventura pedig teli van földutakkal. Úgyhogy nagyon lassan és nagyon óvatosan vezessetek, mert ha bármi történik veletek a földúton mondjuk, akkor az valószínűleg saját költség lesz. Szóval csak óvatosan. A szállásunk pedig Coralejóban volt, ami ám bár a szigetnek a legturisztikusabb része, de higgyétek el, hogy a parton egy pillanatig sem fogtok nyomorogni. Szóval a szállásunk egy teljes apartman volt 2 szobával, és ezért fizettünk összesen 100 000 forintot egy hétre. Ami valljuk be őszintén, nem túl drága. Na de nézzük is meg, hogy miért is érdemes ellátogatni Coralejóba. Talán kezdjük is el a dűnékkel, hiszen ez 3 km széles és majdnem 11 km hosszan elnyúló fehér homokból álló sivatag. És ami a legjobb az egészben, hogy közvetlenül az óceán partján helyezkedik el. És ez a part egészen jól is néz ki. Hogy őszinte legyek, én abszolút nem számítottam rá, hogy ennyire gyönyörű szép óceánparttal fogok találkozni a Kanári-szigeteken, mert tényleg egyszerűen egyszer már Mexikóhoz hasonlítgattam, vagy ami még durvább, hogy Hawaiihoz is hasonlítottam, ugyanis az egyik hely konkrétan úgy nézett ki, mint a Sandy Beach Oahun. Tényleg gyönyörű szép, puha, fehér homok és kristálytiszta óceán, úgyhogy egyszerűen tényleg lenyűgöző ez a hely. Viszont 2 dolgot érdemes észben tartanotok. Az első az nem más, mint a szél, ugyanis Fuerteventura szintén elég szeles sziget, főleg Coralejo. Tehát ezzel mindenképp számoljatok, hogyha elbújik a nap, akkor nem árt egy pulóver, mert különben hűvös tud már lenni. A második dolog pedig, ami számomra elég meglepő volt, hogy ezen a szigeten konkrétan mindenki meztelen. Úgyhogy erre készüljetek fel, hogy elég sok meztelen testtel fogtok találkozni. Na kijöttem, hogy megnézzem a naplementét itt a dűnéknél, és hát ezt sem szabad kihagyni, mert csodálatos. No hubiera pensado que yo me iba a enamorar, jamás no quería saber nada más, nunca más. Ahogy azt már említettem, ez az utazás egy szülinapi ajándék volt nekem, Beától, és még ezen az utazáson kívül kaptam tőle egy DJI Neo-t, és hogy ez miért is olyan fontos, na majd mindjárt meglátjátok. Na de folytassuk tovább. Coralejóban a naplemente után is van mit bőven csinálni, hiszen rengeteg hangulatos étterem és terasz várja a vendégeket ilyenkor. This island is full of Italians. Literally everyone is working here and it's Italian. Lo que siento yo por vos. Na de Fuerteventura nem csak Coralejóból áll ám. Ezért el is jöttünk az Arco de las Penitashoz.
ami Fuerteventura egyik leglátványosabb, de mégis egy kicsit rejtettebb kincse. Na, meg is jöttünk, itt vagyunk az Arco de las Penitasnál, vagy hát ameddig hozott a GPS. Amikor az előbb azt mondtam, hogy ez egy rejtettebb kincs, akkor szó szerint gondoltam, ugyanis ez a hely egyáltalán nincsen kitáblázva. Ameddig ott voltunk, konkrétan egyetlen egy emberrel találkoztunk, aki szintén nem tudott minket útba igazítani, de azt el tudta mondani, hogy merre ne menjünk. Úgyhogy végül sikerült teljesen véletlenül a jó irányba elindulni. Na nézzétek, arra fele kell menni. És ha már megvan a jó irány, innentől kezdve mindössze egy 20-30 perces mászásra van. Ez itt elég király. Be egy kicsit ki van dőlve a mászástól, meg mert nem hoztunk vizet, mert minek is hoztunk volna. De nem is annyira észes. Még ha egy picit fárasztó is felmászni ide, még akkor is mindenképp megéri, mert ez a hely igazán fotogén. Van ám egy kis érdekesség, amit kevesen tudnak. Mégpedig az, hogy Fuerteventura volt az első a Kanári-szigetek közül, ami kiemelkedett az óceán mélyéből. Ez nagyjából 20 millió évvel ezelőtt történt, és pontosan ezek a sziklák adják a sziget alapjait. Na de ezután a mászás után mi pedig úgy döntöttünk, hogy felfrissítjük magunkat, ezért kiválasztottuk a legközelebbi partot, és ez nem volt más, mint Aiui. Na, itt vagyunk Aiuiban, ami egy gyönyörű szép hely, tényleg ez a fekete homokos part teljesen más, mint amit eddig láttunk a szigeten. Ennek a partnak van ám egy hivatalos neve is, ami nem más, mint a Playa de los Muertos, azaz a holtak partja. És hát nem is véletlenül hívják így, ugyanis teli van áramlatokkal és elég durva hullámokkal is ez a hely. Így tulajdonképpen ez az egyik legveszélyesebb partszakasz az egész szigeten. És nekem meg is mutatta a természet, hogy itt egyáltalán nem szórakozik. Ugyanis a frissen a szülnapomra kapott, alig 2 napos DJI Gnome egyszer csak úgy döntött, hogy az óceánba folytja magát. Kívülről biztosan nagyon viccesen nézhettem ki, ugyanis próbáltam besétálni az óceánba, miközben a drón követett engem, majd egyszer csak átrepült a fejem fölött, és elkezdett vadul oldalra sodródni. Én pedig szaladtam utána, szaladtam, majd egyszer csak nekiütközött a sziklának, és pludj, beleesett az óceánba. Nagyon szomorú vagyok. Egy darabig még reménykedtem, hogy az óceán ki fogja sodorni a partra, de sajnos örökre elveszítettem a drónt. Az egyetlen egy szerencsém az volt, hogy szerencsére be a kötött biztosítást a drónra, ezért amint hazaértünk, lejelentettem a DJI-nál, és kaptam helyette egy újat egészen jó áron. Na de folytassuk is tovább a következő megállónkkal, ami nem más, mint Sotavento. Here in Sotavento. Yes. With this little beach, which is... It's not really little, actually it's huge. That's what she said! So there are these sandbanks in between. Before it was kind of a high tide, now it's getting more Lower visible. and lower. So it's pretty nice. Tehát amennyiben jó időben érkeztek, akkor egy 4-5 kilométer hosszú lagúnát találtok Sotaventóban. Ezért mielőtt ide jönnétek, mindenképp nézzetek rá egy árapály táblázatra, és próbáljatok meg megérkezni 1-2 órával a dagály előtt, hogy a lehető legszebb formájában láthassátok a lagúnát. Na de ha már leutaztunk egészen a sziget déli csücskébe, akkor kár lenne nem megnézni a többi partszakaszt. Ezért mi még átmentünk és megnéztük a Playa Yandiát, illetve egy rövid pihenés után még a világító tornyot Morro Jablóben.
Az eredeti tervünk az volt, hogy innen még átmegyünk a Playa di Cofetéhez, viszont egy picit megcsúsztunk az idővel, és még mindig egy 1 órás utazás lett volna földúton keresztül, ezért végül úgy döntöttünk, hogy inkább csak szimplán elindulunk visszafele Coraleóba, ugyanis az is még egy 2 órás utazás. Ezért sajnos nekünk kimaradt a Playa di Cofete. Na de most jöjjön a legérdekesebb part, amit valaha láttam, és ez nem más, mint a Playa del Hierro, azaz a Popcorn Beach. Szóval, ahogy a hely neve már elárulta, ezen a parton homok helyett pattogatott kukorica alakú algákat találtok. És hogy őszinte legyek, azt sejtettem, hogy egy picit hasonlítani fog a pattogatott kukoricához, na de hogy ennyire, erre abszolút nem számítottam, ugyanis szinte 1:1 ugyanúgy néznek ki. Elég abszurd látvány. Viszont azt ne felejtsétek el, hogy ne próbáljatok meg hazavinni belőle, ugyanis ha mindenki csak egy marékkal visz, akkor egy idő után el fog fogyni a part. Mindezek mellett pedig pénzbírság is jár érte, hogyha elkapnak vele a reptéren, úgyhogy nem éri meg kockáztatni. És természetesen a szigetnek ezen a részén még szörfözni is lehet. De ha nem profik vagytok, akkor erre a célra inkább a Punta Blancát ajánlanám. Szóval, mint láthatjátok, van itt is bőven mit csinálni és mit megnézni. Az lehet, hogy nem annyira változatos ez a sziget, mint mondjuk Tenerife, vagy nem annyira különleges, mint Lanzarote, de azt garantálom, hogy a legszebb partokat ezen a szigeten találjátok. És ha esetleg megunnátok a strandolást, akkor a legjobb dolog az egészben az, hogy mindössze egy 20 perces kompozással át tudtok menni Lanzarote-re Coralejóból. Ami pedig megint csak egy teljesen más világ, és mindenképp érdemes megnézni. És nekem pontosan ezekért a kedvenc szigetem Fuerteventura. Közben pedig el is érkeztünk a videón végéhez, úgyhogy amennyiben tetszett ez a kis videó, kérlek dobjatok egy lájkot, hype-oljatok, osszátok meg esetleg az ismerőseitekkel, hiszen ezzel rengeteget segítenétek a munkámat. És természetesen, ha esetleg még nem lennétek feliratkozva a csatornámra, akkor kérlek iratkozzatok fel, hiszen minden második héten jelentkezek új tartalmakkal. És idén még rengeteg érdekes helyről fogok jelentkezni, ezért mindenképp érdemes lesz követnetek. Most pedig köszönöm a figyelmeteket, és hamarosan újra találkozunk. Addig is, sziasztok!